Sziasztok, én Dalga vagyok, Sziasztok, én Dani vagyok. és egy kicsit megkésve, de itt van pár érdekesség Dél-Koreáról. Azt gondoltuk, hogy Dél-Korea az nagyon fejlett ország, de az, hogy ennyire, azért ez durva egy Magyarország után megtapasztalni. Szállások többségében self-check-in rendszer működik. Ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy érintőképernyős panel, és a szállás ad egy kódot, és azt kell beütni, és úgy tudsz bejutni az épületbe. Igen, soha nem találkoztunk a szállásadónkkal. Igen. Minden online zajlik ott. Ami még rettentően furcsa volt nekünk, hogy mindenhol van wifi. De mindenhol. Nem csak az éttermekben, az utcán, mindenhol. Hát, hogy annyira jól kiépített minden rendszerük, hogy az valami elképesztő. Tényleg a zebráktól kezdve, hogy külön irány. Tehát, hogy meg van szabva, hogy a zebrán melyik irányból, melyik zebrán mehetsz át. Tehát, hogy nem egy központi zebra van. Most Dél-Koreában nagyon sok időpont van kialakítva, plázáktól elkezdve mindenhol, ahova átlagosan járkál az ember. Következő, amin én nagyon meglepődtem, az, hogy iszonyatosan elterjed Dél-Koreában a jóslás. De tényleg, tehát, hogy egymás hegyén hátán vannak a jóslák, és hullón vannak folyamatosan. A másik, amit egyébként hamar elsajátítottunk, hogy nincs villa Dél-Koreában. Mint evő villa nincsen. Tehát, hogy rá vagy kényszerülve, hogy megtanulj pálcikával lenni. Ami még ehhez a témához kapcsolódik és érdekes, az az, hogy itt az, hogy szürcsölsz egy étterembe. Ezt jó néven veszik a helyiek, mert ezzel azt közvetíted feléjük, hogy ízik az étel. Igen. Szóval minél hangosabban szürcsölsz, annál jobban fognak örülni neked, illetve nagyon hálásak a helyiek azért, hogyha veszed a fáradtságot és egy pár szót megtanulsz az ő nyelvükön, és ezt alkalmazod is. A másik, ami egy ilyen kis apróság, de szerintem nagyon aranyos gesztus, hogy virágot szeretnél venni valakinek, de éppen mondjuk bezárt a virágbolt, akkor minden virágbolt mellett van egy ilyen kis automata, amiből virágot tudsz vásárolni, és ezek természetesen nem 24-esek, és ez szerintem super aranyos.